Na, sziasztok emberek, én Fire Wizard vagyok, és ebben a videóban azt fogom nektek megmutatni, hogy hogyan tudtok berakni textúrpakkot a Minecraftba. Na, ahhoz nem kell beírnatok semmi különöset, annyit, hogy texture pack. És itt rámentek az elsőre, az első találatra, és akkor itt vannak a texture packek, és itt fölül lehet választani, hogy ilyen realisztikus legyen, meg mit tudom én, ilyen egyszerű legyen, vagy a többiek legyen mondjuk. Melyiket töltsük le? Nézzük meg ezt a Live HD-t mondjuk. Nem néz ki olyan rosszul végül is, hops. És akkor itt alul ott van, hogy download. Arra rámegyünk, és akkor bedob nekünk egy Mediafire oldalt. És aztán itt erre rákattintunk, gyorsan rápetszintünk. Jó. Aztán letölti, ide szépen nekünk. A jó büdös lényi élet. Így, most le is töltötte nekünk szépen. Akkor azt csináljuk. Én itt ezt így kicsire veszem. És akkor beírjuk a start keresőbe, hogy... Mi volt ez? Szóval beírjuk a keresőbe, hogy százalék, updata százalék, és így bemegyünk a .minecraftba, vagy akinek mesteremcéje van, akkor az a .mesteremc.hu-ba, és itt rámegyünk arra, hogy resurcepocs. Majd, hogyha itt vagyunk, akkor ezt a cuccot behúzzuk ide, amit letöltöttünk, és akkor már készen is vagyunk. Így, most, hogy beléptünk a mesteremcébe. Rámegyünk mondjuk erre egy sziget. És ez most így néz ki. Most azt a Faithful van berakva. Igen, és akkor berakjuk a Live HD-t. Kész. Ugye ezt a Options-be tudjátok megcsinálni, és akkor ott van alul, hogy forráscsomagok. Igen. És itt van be is rakta, és most már ez a szuper élethű, nem tudom micsoda van itt nekünk. Igen, meg még annyi van legfeljebb, hogyha nem akarjátok ezt a százalék updatás módszert, akkor még úgy is tudjátok csinálni, hogy itt a beállításokba, a forráscsomagoknál rámentek, hogy forráscsomagok majd pályának megnyitása, illetve megnyitjátok még a letöltési mappát, és akkor ott is megkeresitek, itt van a live, és akkor itt húzzátok be. Most nekem ezt azért írtak ki, csak mert hogy nekem már ott volt az a ugyanaz a mappa, és akkor ennyi igazából. Szóval akkor a történet az ennyi is lett volna az egész, és hát akkor emberek, a videónak ezzel vége. Remélem tetszett, hogyha igen, akkor azt jelezzétek egy lájkkal, és akkor a következő részben találkozunk, vagy hát nem tudom, hogy ebből lesz a folytatás, meg miért is lenne, hiszen ez csak egy ilyen egyszerű tutorial videó volt. Na mindegy, szóval akkor majd valamilyen videóval folytatjuk, és akkor sziasztok! Vigyázz! Lettem, oké? Itt egy gyerek, gyorsan öljük meg, Megyek! Öljük. Hol vagy? Megölök! Jó, várjál, vigyázz itt!